Sziasztok srácok, itt van a második napunk Balaton Almádin, eljöttünk így négyen egy picit nyaralni, ami hát kicsit zivatarosra sikerült így a második napon, de nem vészes igazából. És a tervek szerint átnézünk Siófokra, meg ugye egy picit a déli partra, utána este felé beugrunk Szentkirály Szabadjára, és ott is eltöltünk jó néhány órát, hiszen nem kicsi hely. Aztán pedig majd valamikor vacsorázunk, és pakolunk, mert másnap már indulunk is haza. Gyönyörű szép úton jöttünk egyébként ide, és jó hosszúra sikerült. Baja felől jöttünk egy kerülőn, úgymond, és ugye Szántódnál átmentünk a Kompal Tihanyra, utána a Balaton part mentén eljutottunk ide Balaton Almádira. Hát elég hosszú út volt, mint mondtam, 8 órakor indultunk, és úgy terveztük, hogy olyan 3 óra körül érkezünk a szállásra. Na most ebből a 3 órából 6 óra lett, tehát egy laza 10 órás út alatt ide értünk. Közben el is kapott minket az eső a hegyekben. De ezt leszámítva nagyon-nagyon jó út volt. Élveztük mindannyian, fárasztó volt, de gyönyörű tájakon voltunk. És hát ez is egy élmény volt legalább. Nekem az első nagyobb ilyen túrám volt, illetve az első balatoni utam is volt, mert én még sose voltam a Balatonon, úgyhogy legalább ebből is elvesztettem a szüzességemet. Hát aznap igazából nem sokat csináltunk, kipakoltunk, letusoltunk, mert mindannyiunknak olyan szaga volt, hogy ez valami szörnyű. Ugye csak kabátban mentünk, mert hát ez nagy út, meg ugye a védelem az nem árt. És az ilyen 32-33 fokban elég szépen meg lehet főni a kabátban. Most viszont teljesen kellemes időben, már majdnem, hogy hűvös is. Úgyhogy igazából aznap pakoltunk, utána elmentünk vacsorázni, és hát ennyi is volt a nap. Utána hülyeskedtünk, vízipipáztunk, és hát próbáltunk aludni. Ma reggel Vattás minket egy csodás reggelivel várt, a nagyon finom rántottával, amire még előző este bevásároltunk. Szerintem elég jól sikerült. Legalább nem az van, hogy mindig pizzát meg hamburgert teszünk, mert a gyors kaját is egyébként meg lehet már unni, de nagyon. Úgyhogy ma reggel, miután megvolt a reggeli, elmentünk a Balatonpartra, ha már itt vagyunk a Balatonon, és hát megmártóztunk benne, amíg nem tartott olyan túl sokáig, mert rá olyan egy órára jött a vihar. Ami annyira nem volt vészes, de azért csak lehűlt, meg beborult, meg szemerkélt az eső, de ki lehetett bírni. Úgyhogy most a mai terv az, hogy miután így nagyjából elvonult az eső, átmenjünk ugye a déli partra, utána este felé megpróbáljuk Szentkirály Szabadját is bevenni. Ott Vattás is szeretne videózni, meg drónozni, úgyhogy kíváncsi leszek rá nagyon. Nekem is már nagy álmom Szentkirály Szabadja. Vattás már járt ott régebben, én még nem, úgyhogy most egyben letudjuk a Balatont és Szentkirályt is, a túrázást is, úgyhogy minden meg lesz.